Amikor már annyira szottyos a banán, hogy mindenki csak sanda szemmel nézegeti, akkor jön el az idő, hogy kidobjuk, vagy egy magasabb szintre emeljük. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma maradékmentő banánkenyeret fogunk készíteni. Egy nagyobb tálba tegyünk 3 túléret, puha banánt, és alaposan pépesítsük egy villa segítségével. Ha már olyan, mint a baby papi, akkor adunk hozzá egy tojást. ...70 g olvasztott vajat, egy csomag vanillincukrot és 100 g kristálycukrot. Alaposan elkeverjük az összetevőket. Hozzáadunk 250 g finom lisztet, másfél kiskanál szódabikarbónát, és ízlés szerint olyan 1-1,5 kiskanál fahéjat. Ezekkel is alaposan összedolgozzuk a tésztát. Félúton átváltottam szilikon spatulára, mert itt már azért elég masszív a tészta és nehéz lett volna a habverővel dolgozni. Utolsó lépésként pedig beleöntünk 70 g darált diót, és alaposan összedolgozzuk ezzel is. A sütőt ez idő alatt előmelegítjük 180 fokra légkeverés nélkül. A tésztát egy kivajazott kenyérsütő formába öntjük és elsimítgatjuk a tetejét. Bár a szódabikarbóna miatt így is meg fog emelkedni, mégiscsak könnyebben és egyenletesebben fog átsülni, hogyha elvégezzük ezt a simítgatást. Ha forró a sütő, akkor mehet is be a banánkenyér nagyjából olyan 50-60 percre. Ha letelt a sütési idő, akkor vegyük ki a sütőből és végezzünk tűpróbát. Ha tiszta marad a fogpiszkáló, akkor hagyjuk kihűlni, mielőtt kivennénk a formából a banánkenyeret. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!